Fülöp Zoltán vagyok, Zala megyében születtem, és itt élek a mai napig. Most jelenleg Zalaegerszegen vagyunk. Csírafélékkel, hajtásokkal foglalkozok, gyógynövénykivonatokkal. 7-8 éves koromban kaptam az első könyvet, ami gyógynövényeknek a gyűjtéséről, gyógynövényekről szólt, egy Olá Andor könyv volt, és az alapján már egy kiskoromban elkezdtem gyógynövényeket gyűjteni, és jelenleg ilyen gyógynövény gyűjtő, termesztő és felvásárló végzettségem van, és biokertész vagyok. Azért szeretek gyógynövényekkel foglalkozni és csírafélékkel, egészséges dolgokkal, mert az embereken tudok segíteni. Hozzá segíthetem őket egy egészségesebb élethez, és hogyha valaki már esetleg beteg, akkor meggyógyulhat így a természet erejével. Ezeknek a gyógynövényeknek nincsenek mellékhatásaik, hogyha van is, akkor az ember odafigyelve azokat el tudja kerülni, vagy minimálisra tudja csökkenteni. A csírafélék teljes egészében szinte korlátlan mennyiségben fogyaszthatók. Biomagokból készítjük a csírákat, mérgeket nem használunk hozzá, ezért szerintem a legegészségesebb táplálékok egyike a csíra. A tinktúrákhoz az alapanyagot göcselyben gyűjtjük, méregmentes helyeken, mezőgazdasági termeléstől távol. Amit esetleg nem tudunk meggyűjteni, mert helyben nem található, azt vásárlom, 80-90%-ban saját gyógynövényt használunk, meg is termelem a gyógynövények javarészét. A tinktúrákhoz általában a frissen, hidegen préselt növényi levet használom, amit alkohollal vagy almercettel tartósítok. Azért nagyon jók a tinktúrák, mert koncentráltan tartalmazzák a gyógynövényeknek a hatóanyagát, és korlátlan ideig is megőrizheti a szavatosságát. A csíráztatáshoz egy olyan 15-20 féle magot használunk föl, biominőségben. Egy időben egy részét meg is termeltem, most már arra nem vagyok képes. Ez egy ilyen 10 magos nem csípős keverék. Itt még látszódnak az aljában magok, amik nem csíraképesek. Megvan, hogy egy mag általában hány százalékban csírázik, hogyha 80% fölött az már elég jó lehet, mondjuk ilyen vetőmag céljára, de nem a csíráztatáshoz. A csíráztatáshoz az a legjobb mag, ami majdnem 100%-osan csírázik, de olyan mag sajnos nincsen. És ami így megmarad, azt ki kell választanunk közben az élő csíra közül, mert ezek a magok egy 3-4 nap után elkezdenének rothadni, és az nem kívánatos. Ez itt a káposztának a magja. Ez be volt áztatva egy éjszakára, és utána mindig leöblítjük, nedvesen tartjuk, de vigyázzunk arra, hogy túlságosan vizes ne legyen, meg ki se száradjon. Igazából ez a csíráztatásnak a lényege egy dióhéjban. A galagonyát az erdőszélen, a göcsei legelők mellett szedjük, teljesen méregmentes helyen, úgymond mindenféle mezőgazdasági termeléstől távol. Így szárítjuk fa szárítókereteken, amikor teljesen kiszáradt, akkor üvegekbe tároljuk és csomagoljuk. A galagonya egy szívérrendszeri problémákra az egyik legjobb gyógynövény. Nagyon régóta használják a népgyógyászatban, és a mai napig a modern fitoterápia is szívérrendszeri gondoknál előnyben részesíti. A csipkebogyót szintén hasonló helyeken szedjük, mint a galagonyát. A csipkebogyónál arra kell figyelni, hogy mielőtt a dér megcsipi, akkor kell gyűjteni a bogyót, amit az ember leszárít, és miután a dér megcsipte, akkor lehet jobban inkább a legvárhoz. Ez a maga barna lencse, ez itt a mungóbab, egy ázsiai babféle, hüvelyesek közé tartozik. A hüvelyesekről tudni kell azt, hogy a csírájukat csak hőkezelés után lehet általában fogyasztani, viszont a lencse, a mungóbab, a csicseribors kivételek. Ez egy sangóretek mag, ez vöröshagyma mag. Ez egy 10 magos magkeveréknek az alapja. Ez egy nem csípős keverék. Nagyon jó hatása van a szervezetre, mert eleve a 10 magnak a csodás tulajdonságait ötvözi magában. És ez a másik, ebből lesz egy 14 magos, enyhén csípős keverék. Ehhez még menet közben fogok rakni egy-két magot, aminek mondjuk más a csíráztatás ideje, vagy nem jól csírázik együtt ezekkel a magokkal. Ez itt a tönkölybúzafű, biotönkölybúza magból készítjük. 10 napos kora körül lehet vágni, akkor ehető. Az egyik legértékesebb növény. Általában a búzából kipréselik a levet, és azt fogyasztják, és hogyha valakinek gyomor problémái vannak, vagy bármilyen daganatos betegség, vagy máj-epe problémák,
bőrproblémák, külsőleg, belsőleg lehet használni a tönkölybúzát. Ez itt a fekete dió tinktúra, ez parazita, vírus, baktérium, gombaölő hatású, májtisztító, epekőhajtó kúrákhoz szokták vinni. Gondűző, vidító, nevében benn van ugye növényi antidepresszáns, Orbánchű, édesgyökér, citronfű, cickafark, komló, levendula van benne. Májepe tinktúra, 80%-a máriatövis, és tartalmaz még bojtorjáma kivonatot, pongyolapittypang gyökerének a kivonatát. Prostata tinktúra, kisvirágú fizika az alapja, azon kívül van még benne csallánmag, kivonat és egy kevés propolis, valamint fűszfakéreg, ami a fájdalmakat csillapítja. Nem gondolnám azt, hogy egy idegen országból kellene nekünk akár gyógynövényeket, akár csiraféléket, bármi egyebet behozni, amikor itt a helyszínen is megtermelhető, és eleve, aki gyógynövényt gyűjt, az tudja, hogyha egy faluba az egyik betegség hirtelen elszaporodik, akkor a környéken egy gyógynövényfajta mondjuk szintén elszaporodik, akkor valószínűleg az a megoldás arra a problémára. Szóval mindenbe, mézbe, gyógynövénybe, mindenbe a helyit érdemes fogyasztani, mert az a leghasznosabb a helyi emberek számára.